Kedves barátok, kedves ismerősök, kedves véméndiek! Közeleg advent, és vele együtt a 12. véméndi jótékonysági bögrés koncertünk is. Idén december 3-án 15 órára várjuk Önöket a római katolikus templomba, ahol fellép Radisz Afrodité, csodálatos hangú népdalénekes, Bergics András népzenész, dr. Lakner Tamás Liszt-díjas karnagy vezetésével a Pécsi Egyetemi Kórus, orgonán kísér dr. Balatoni Sándor, hegedűn közreműködik Hofner Kinga. Az ember életében ritka és vágyakozásteli élmény, ha egy olyan alkotás megszületésén lehet jelen, amit még senki sem hallott, senki sem látott. A 10. jótékonysági koncertünkre Ott Rezső egy csodálatos feldolgozást készített, és ennek a kapcsolatnak újabb gyümölcseként megírta számunkra a Karácsonyi Köszöntők című művét, ami nálunk lesz először hallható. Köszönjük eddigi nagylelkű adományaikat, melynek köszönhetően templomunk tetőszerkezete teljesen megújult. Jöjjenek Véméndre, hozzák kedvenc bögréiket, jókedvüket, és legyenek vendégeink december 3-án. Szeretettel várjuk Önöket!